Üdvözlöm Önöket! Magyarországon számtalan nagyszerű tó van csodaszép halakkal, de talán egy élet is kevés lenne nekünk horgászoknak ahhoz, hogy ezeket mindet megismerjük. A televíziónak viszont nagyon fontos feladata, hogy ezeket a csodákat közelebb hozza Önökhöz. Éppen ezért az IHR kalandokban most a Szücsi tóra látogatunk, ahol Csörgő Tamás néhány napja horgászik és már is nagyszerű halakat fogott. Ezeket is látni fogják, és persze a tó szépségeit is. Tartsanak velünk! Ez egy 30 hektáros, közel 60 éves lignit bányató. Annyit tudni kell róla, hogy nagyon szeszélyes. 2-3 napja itt horgászom, és gyakorlatilag el kellett telnie 2 napnak, hogy tudjak fogni értékelhető halat. Nagyon öreg tóról van szó, nagyon rafinált öreg pontyok, és ugye bányató révén itt nem az időjárással, meg a hosszú távú behúzásokkal nehezítjük a horgászatot, hanem a halak becserkészésével. Ugye kristálytiszta víz van, látótávolság 5-6 méter, 3-4 méteres vízbe simán le lehet látni ugye az aljára. A szélvizek most jól működnek, ugye itt vagyunk kihívás előtt. Jelenleg 5-6 csapat van lenn a tavon horgászni, tehát van nyomás a vízen. Ugye itt lehet látni is a szélén 2-3 méteres víz van, és itt van egy kis plató a nátorzsa alatt, oda fogom lerakni a szereléket, és néhány szem bojlival vetetünk csak rá. Lehet látni, pár szem bojlival körbetetjük, és ugye itt a nappal sütkérező pontyokat. Innen eddig úgy néz ki, hogy kapásra tudtuk bírni. Magot nem szoktam használni, mert természetes szaporulat elég nagy a tavon, és magos etetéssel be tudjuk rántani nagyon gyorsan ezt a 3-4 kilós pontyokat is, és ugye nekünk nem az kell. És ugye a legfontosabb dolog itt a bányatavi horgászatoknál az, hogy csendbe kell maradni. Mondjuk mindenhol nem árt, bárhol horgászunk, hogyha csendben vagyunk. Ez egy tipikusan olyan víz, ahol a halak nagyon érzékenyek a zajra. Meg hát ugye a szerelék elkészítésénél is oda kell figyelni, hogy a lehető legjobban átszázzuk a végszerelékünket. Ugye a fás, bokros szélek véget a tavon jelenleg nem lehet fonózsinort használni. 2 okból is kifolyólag, mivel a fonózsinor, hogyha feltekeri magát egy ilyen partmenti gyökérre a hal, akkor a fonózsinór az csak jobban belevágja magát a fába, és szinte semmi esélye van. Nekünk sincs, hogy kiszabadítsuk a zsinórunkat, és a halnak se, hogy le tudja magát fűzni. Ezért 60-as előtét zsinort engednek használni csak a tavon, és leadcore-t sem lehet használni. És véleményem szerint, hogyha jó a csalink, akkor én akár 2 napig is benn szoktam hagyni, nem szoktam frissíteni, mert fölösleges. Hát ha jó a csalink, akkor ott van, és ugye ezáltal nem zavarom, abszolút nem megyek az etetés fölé, és nem zavarom a halakat. Sokszor előfordul, hogy az az időjárás, ami nekünk embereknek vagy horgászoknak nagyon rosszat jelent, hiszen mindenünk elázik, a halaknak mégiscsak nagyon jó. Egy-egy vihar vagy egy-egy komolyabb eső bizony nagyon sok kapást hozhat. Ez történt Csörgő Tamással is az elmúlt napokban. Nézzék meg, milyen csodaszép halakat fogott. Az éjszaka folyamán sikerült ezt a 15 kilónál nagyobb tükörpontyot fogni. Érdekes, hogy így az ívás előtt készülődnek ugye az ívásra, és keresik a sekélypályákat, és ezt is egy 3,5 méteres vízből a Nád-szigetek közül sikerült kapásra bírnom, ami nagyon érdekes, mert bányatavakon, aki horgászik, bányatavakon is ismerik a bányatavi pecát. Általában ez a 7-8-9 méteres mélység vagy 10 méteres mélység szokott működni, de ugye most készülődnek már az ívásra is, a sekélypályákon is érdemes ilyenkor horgászni május környékén. Ugye a tipikus bányatavi hal, ez a lapos fej, sötét hát, véleményem szerint itt rengeteg ilyen 15 és 20 kg közötti ponty van. Nagyon erősek,
igazi élménydús fárasztásba lehet része az ide érkező horgászoknak. Ez is egy negyedórás fárasztás után sikerült megszákolnunk. És ugye nagyon fontos dolog, egyre többen követik el a hibát mostanában, és egyre többet szembesülünk vele, hogy fényképezésnél belenyúlnak ide a kopoltyú alá. Az országos rekordpont is sajnos ennek köszönhetően pusztult el kifogását követően, és mindenkinek szeretném fölhívni a figyelmét rá, hogy mikor nincs megnyugodva még a hal, akkor picit várjon vele, locsolja folyamatosan a halat, hogy ne száradjon ki a bőre vagy a nyálkahártyája, és mindig, mikor megemeli és ugrik a hal, akkor inkább maga fele húzza, ne dobja el. És ugye hát itt nagyon szigorúan veszik a Szücsi tavon a pontymatrac, a jó minőségű pontymatrac használatát, a csónakban is, illetve a parton is. Tehát, hogyha ugrik a hal, akkor nyugodtan akár öleljük magunkhoz is, bár az se túl jó száraz ruhára ráhúzni, de jobb, mint hogyha elejtenénk a kavicsra vagy a kőre. És ugye ide ne csúszom be az ujjunk, az a lényeg. Ide szépen betámasztjuk a két ujjunkkal, kicsit megdöntjük magunk felé, és akkor lehet ezt szépen mozgatni ezt a halat. Ujjbegyek behúzva, és hogyha ugrik, akkor ne dobjuk el, az a lényeg, hanem billentsük rá az alkarunkra. Nem győzöm kihangsúlyozni itt a Szücsi tavon, hogy vigyázzunk a kifogott példányokra, vigyázzunk a pontyokra, mert a jövőnket tartjuk a kezünkbe, és ugye itt egy tipikus példa, sajnos mindenkinek a szájába rágjuk a sűrű szövésű merítőszák használatát, és az, hogy a merítőszákkal ne emeljen rá a halra. Itt van egy élő példa. Ezeket a sérüléseket, ugye nem friss sérülés, lehet látni, hogy már kezd szépen beforni, előbb-utóbb befog, de ugye belevág a nagy lukú merítő, ahogy ráemelnek, és itt van a mellúszóján is látszik, hát ez egyértelmű, ezt az okozza. Egy pici odafigyeléssel megőrizhetjük a halaknak az érintetlenségét, és sokkal szebben mutat a fotóalbumunkba is, nem egy agyonvágott, agyonütött, agyonszaggatott ponty, és ugye jó emlékkel gondolunk vissza a fogásra. Itt is visszaengedésnél is sokan elkövetik azt a hibát, hogy kézbe megpróbál oda gyalogolni, ezért van a mérlegelő, jó minőségű mérlegelő, amit be kell cipzárolni, ugye bármennyire is nyugodt a hal, megbotlunk, kicsúszik a kezünkből, szépen megfogjuk, nem vág bele, ugye itt is nem vág bele az úszonyaiba. Nagyon szép ez a bojlizás, de egy nagyon nagy felelősséggel jár, nem győzöm kihangsúlyozni, ezt is szinte minden sorozatban vagy filmemben felhívom a figyelmet rá, hogy odaengedjük vissza a halat, ahonnan kifogtuk. Ez talán az egyik legfontosabb a hajszálőkés horgászatnak. A Szücsi tóról elmondható, hogy talán minden sarkának vagy minden egyes horgász helyének egy különleges mikroklímája van. Van, ahol a rengeteg hínár, van, ahol a hihetetlen medertörések, és van, ahol a nagy távolságok jelentik az akadályokat. Egy viszont nagyon fontos, hogy mindenhol keresni kell a nagyhalakat, hiszen itt számtalan nagyhal él. Ha szeretnének vadregényes környezetben horgászni, vagy ha szeretnének kempingezve horgászni, azt a pontot is, azt a helyzetet is megtalálhatják itt a Szücsi tavon, és hogyha a következő percekben is velünk tartanak, akkor meg is mutatjuk önöknek. Ezen a közel 30 hektáros lignit bányatavon 10 igényesen kiépített horgászállás van, mindegyikéhez tartozik WC, illetve a központi épületünkben zuhanyozási lehetőség is van. És a 10 állásból az 1-estől az 5-ösig, sőt a 6-osig kocsival megközelíthetőek az állások, és a 7-es, 8-as, 9-es, 10-es az tipikusan a nomád horgászoknak, vagy azoknak a horgászoknak való, akik élvezni szeretnék a természetet, a természet adta lehetőségeket, és a horgászat, az itteni horgászat nyújtotta lehetőséget, hisz ilyen helyekről beszélünk, teljesen elhagyatott, és itt a horgásztásán kívül nem hiszem, hogy az egyhetes horgásztúra alatt a nagy halakon kívül mással fog találkozni. Ez a 7-es állás, ez is egy csónakos beköltözős horgászállás. Igényes horgászpalac van, itt akár társaságokat is tudunk fogadni, nagyobb horgásztársaságot. Itt 2, akár 3 kisebb sátor is elfér egymás mellett. A horgászállás is nagyon nyitott, széles, 2 állvány simán elfér, 6 bot, 3 horgász. Csónakkal simán ki lehet állni. Ugye jobb oldalon bedőlt fák, illetve a vízbe belógó bokrok tarkítják a helyet, illetve
a nyílt pálya az pedig itt a horgászhely előtt közvetlen 12-13 méteresre mélyül a meder, 10-20 méter alatt, és utána tartja egészen majdnem a félpályáig ezt a mélységet, de vannak kiemelkedő platók, kagylós részek, amiket mindenképpen célszerű itt meghorgászni, és meg is kell horgászni ezeket a helyeket, ezeket a részeket. Az első olyan állás, amit kocsival részben lehet csak megközelíteni, azért mondom, hogy részben, mert a hely fölött egy olyan 30 méterre, egy 20 lépcsőfokkal feljebb lehet megállni, és onnan kézben kell lepakolni. Mint látszik, ez is egy 2 főnek egy ideális, akár 2 nagy sátor, vagy 3 kisebb sátor is bőven elfér. Kulturáltan fel van sóderozva, csónakkilépővel, és hatalmas területe van, mint látszik is, mert a következő állásod egy 100 méterre lejjebb van, és gyakorlatilag ez a legszélső horgászszállás, ami azt jelenti, hogy innen balra, akár egész a Nátfalig lehet horgászni. Viszonylag mély pálya van a hely előtt, és erősen hínalas, főleg a helynek a bal oldala. Az idejében az első 20 feletti példányt osztrák kedves vendégeinknek sikerült itt kifogni ezen a helyen, és nagyon boldogok voltak, és ez a nagy hal mellé még számos 15 kilónál nagyobb pontyot sikerült zsákmányolniuk. Tehát ez azt jelenti, hogy már kora tavasszal, vagy kora nyáron, késő tavasszal, kora nyáron is érdemes lehet ezen a helyen vallatni a horgászatot. Mint ahogy elmondtam, ez egy öreg lignit bánya volt, és ez egy agyagos rész, és itt mögötte pedig a szénfal. De el lehet képzelni, hogy itt, amit most látnak, ez van bent simán a mederbe is, és találhatóak ezek a szénfalak. A szénnek ugye nagyon nagy előnye van, mivel megszűri a vizet, és a kagyló megtelepszik rajta. A Szücsi-tó egyik különlegessége a kristálytiszta vize. Ez a lignitbánya és az innen kibányászott szén, amiből természetesen még mindig található a talajban, nagyon komolyan megszűri a vizet, éppen ezért a halak fárasztása is sokkal izgalmasabb, hiszen a csónakban állva már akár 4-5 méter mélységben is láthatjuk a horgunk végén látható halat. Aztán persze csak akkor lepődünk meg, amikor szeretnénk megszákolni, hogy az bizony nem is akkora, amekkorára számítottunk, hanem jóval nagyobb. A kameránkkal lemerülve is számtalan halat látunk a víz alatt, és nagyszerű medertöréseket. Ha velünk tartanak, akkor ezeket is megmutatjuk önöknek. Itt egy gyönyörű, szép tükörponty, ami 20 kilónál nagyobb, és ugye nem csoda, hisz az 50 éves múltjára, a tó 50 éves múltjára visszatekintve jó néhány ilyen példányra számítunk még. Én is biztos vagyok benne, hogy ennél sokkal nagyobbak is élnek itt, és abban is biztos vagyok, hogy nagyon jól is érzik itt magukat, mivel látszik rajta, hogy egy igazi öreg hal, és majd kicsattan az egészségtől. Ahol ugye a szabályzat engedi, reggeli fotózásig a nagy testű halat le lehet itt nálunk tárolni. Ami nagyon fontos itt, ahogy látszik most is, hogy sokan elkövetik ilyenkor azt a hibát, hogy a parthoz kikötik egy fához vagy egy karóhoz, és ugye ledörzsöli magát a hal. Az a lényeg, hogy legalább egy 1,5 méteres víz legyen, és vagy csónakhoz, vagy vigyünk be egy karót, ahhoz kössük ki a halat. Biztonságosabban tud mozogni is. És ugye ilyenkor, mikor megkezdjük a fényképezést, mielőtt megkezdjük, ugyanaz a dolog, mint az imént mutattam már egyszer, hogy mérlegelővel vigyük oda, ne a pontzsákkal a mérőeszközig, ami ott van most is jelen esetben 15 méterre tőlem. És sokan megfogják akár merítő szákkal, vagy simán a pontzsákba viszik oda. Így ugye a sérülés a minimális. Az elmúlt éjszaka 2 óra hossza leforgása alatt ez a harmadik nagy testű pontja, amit sikerült innen fognom, és ugye érdekes a szituáció, mivel ez a bója
2 napja benn volt a csalim, 2 napja egy kapásom nem volt. Ez az egyértelmű magyarázat arra, hogy itt is bandába járnak a nagyobb testű példányok. Ez is jóval 20 kg fölötti, ami ismét egy bizonyíték arra, hogy ebbe az öreg lignit bányatóban élnek. Én biztos vagyok benne, hogy ennél nagyobb példányok is. Tipikus bányatavi tükörpontja, ez is hibátlan, gyönyörű színekkel, gyönyörű, egészséges. A forgatásunk alatt is számtalan nagyon szép hal került partra időlegesen a csapatoknál. Most is körbeülik a tavat, előre érdemes foglalni tehát a helyeket. Velünk szemben a 10-es állásnál már is egy 20 kg körüli pontyot fogtak meg. Most ezt fogjuk megnézni. Itt vagyunk a 10-es horgászálláson, tegnap érkeztek a srácok 3-an Budapestről, és most az előbb telefonáltak éppen, hogy 20 kilónál nagyobb pontyot sikerült fogniuk, ami nagyon nagy öröm, hisz tegnapi nap folyamán is 2 darab 20 feletti ponty kijött a tóból, és ismét itt van egy 20 kilót meghaladó példány, ami egy számomra ismeretlen hal, szerintem lehet, hogy még nem volt parton se. Érdemes azért figyelni, hogy a srácok egy kicsit elolvasták a játékszabályinkat, hiszen nagyon odafigyelnek a halra. Egy nagyméretű ponybölcső, a csónakba is gyönyörű szépen kihozták a halat úgy, ahogy kell. A mérlegelő szárnyuk is tökéletes, ami külön öröm számomra, hiszen ők is a halakra vigyáznak. Gyönyörű, szép, hibátlan tükörponty. Honnan hallottatok a tóról? Hát sok fórumot olvasgatunk, Facebookon is olvastuk, horgászújságban is. Hát gondolom, hogy ezek után, egy ilyen hal után, gondolom az idén fogunk még találkozni veletek. Néhányszor évig még voltunk márciusban is, akkor nem sikerült megbírkoznunk a halakkal, viszont ez volt a második kapásunk, úgyhogy úgy gondolom, hogy ez elég szépen sikerült. Egy lignitbánya tavon, ahol a 2-3 méteres mélységektől egészen a 20 méteres mélységekig mindent megtalálunk, a legfontosabb a megfelelő hely megtalálása és a horog, a végszerelék elhelyezése. Ezt mutatja meg most önöknek Csörgő Tamás. Itt vagyunk a tónak most egy olyan részén, ami ilyenkor a májusi horgásztúrán véleményem szerint a nyerőpálya. Ez egy sekélyebb rész, ilyen nátszigetekkel tarkított, kemény ajzat, ahol ugye mivel írás előtt vagyunk, meglepő módon nappal is volt kapás, tegnapi napon, ma nem volt sajnos innen semmi. Lehet látni a radaron is, hogy itt ilyen 3-4 méteres vizek vannak. A csalik kapcsán ugye itt is, mint általában mindenhol, dupla 24-es bojlival csalizok. Mondhatom azt, hogy 10 kilónál kisebb pontyot a héten még nem is fogtam vele. Dupla 24-es méret,
2-es horoggal, és sima, egyszerű csomómentes kötéssel. Vagy zsugorcsövezni, szoktam általában zsugorcsövezni. Mondjuk ezen most pont egy ilyen horogbefordító van. Ezt is szeretem használni. Ugye sekélyebb itt ez a víz, ez a része. Elég sok a hínár. Most itt például alattunk 1 méteres vízon lehet látni az ajzatot. És ugye itt a legnagyobb problémát az okozza, hogy ugye a púpokon megtelepszik a kagyló, és ezért szoktam használni 60-as előtégy zsinort. Ez a peca igényel a legnagyobb odafigyelést és a legnagyobb precizitást. A mélységet is el kell találni, a csalit is el kell találni, meg el kell találni azt is, hogy melyik mélységbe, melyik csalit mikor, melyik időtájba, melyik napszakba eszik a hal. Mert hiába rakjuk oda a 8 méteres vízbe a csalinkat, hogyha pont abban a mélységben nem táplálkozik abban a napszakban. Ez is általában időjárás függő. Van, amikor nappal felmelegedő vízbe kimegy nappal a sekélyebb részre, és ott táplálkozik, és éjszaka a mélyebb vizekbe, de van, hogy teljesen fordítva. Tehát nagyon érdekes, és ettől szép a bányatavi horgászat, hogy abszolút kiszámíthatatlan. Ami nagyon nagy szerepet játszik az, hogy hova tesszük le a csalinkat, és az, hogy milyen csalit teszünk le. Én mindig is a hallisztes bojli pártján képviseltem, vagy pártján álltam, most sincs ez másként. Az éjszaka folyamán fogott 2 darab 20 kg-nál nagyobb ponty is hallisztes bojlira. Sikerült horogra salnom. Ilyen festői környezetben, ilyen csodaszép halak között mindenképpen élmény a horgászat. Még akkor is, hogyha esetleg nem 20-30 percenként van kapásunk, csak naponta 2-3, de azok bizony szép darabos példányok. Remélem, hogy tetszett műsorunk, és tetszett önöknek a szücsitó is. Ha így van, akkor látogassanak el önök is ide, keressék a honlapot, a szücsitó.hu oldalt, és persze keressék legközelebb is filmünket, tartsanak velünk akkor is. Viszontlátásra!